Sziasztok! A következő videóban a softboot, valamint a hardboot korikat veszem górcső alá. Ha érdekel a téma, tartsatok velem az elkövetkezendő percekben. A legtöbb kezdő felteszi a kérdést, softboot vagy hardboot? És ilyenkor az interneten általában az a válasz érkezik, hogy hardboot jobb. De ez valójában nem igaz. A helyes válasz az, hogy attól függ, mire szeretnéd használni a korcsolyát. Ebben a videóban végigmegyünk azon, hogy pontosan mi a különbség a két konstrukció között. Melyiket milyen célra tervezték, mit mondanak a gyártók, és a tapasztalt görkorisok, illetve azt is megnézzük, milyen modelleket és márkákat érdemes választani, mik azok a figyelmeztető jelek, amikre vásárláskor mindenképp oda kell figyelni. Mi az a softboot, és mi is az a hardboot? Kezdjük egy gyakori félreértéssel. Sokan azt gondolják, hogy a softboot egyszerűen puha, a hardboot pedig kemény. Valójában a név a korcsolya felépítésére utal. A hardboot egy kemény külsejű héjból és egy külön belső cipőből, úgynevezett linerből áll. A softboot ezzel szemben inkább egy sportcipőhöz hasonlít, ahol a felső rész textilből, hálóból vagy más rugalmas anyagból készül. Ezért önmagában a softboot nem feltétlenül instabil, és a hardboot sem feltétlenül kényelmetlen. A különbség ennél összetettebb. Hogyan alakult ki a két irányzat? Ha visszanézünk az inline korcsolyázás történetére, a korai modellek többsége hardboot volt. Aztán a 90-es évek végén és a 2000-es évek elején berobbant a fitness görkorcsolyázás. Az emberek nem ugrálni vagy szalamozni akartak, hanem sportolni, fogyni, kikapcsolódni. Erre a célra a gyártók könnyebb, kényelmesebb és jobban szellőző softboot modelleket kezdtek fejleszteni. Ezzel párhuzamosan az Urban Freeskate és a slalom irányzat megmaradt a hardboot konstrukciónál, mert ott a kontroll sokkal fontosabb szempont volt. A legfontosabb különbség energiaátvitel. Most jön az a rész, amiről a legtöbb kezdő nem hall. Amikor ellököd magad a korcsolyázás közben, az erő a lábadtól a cipőn keresztül jut el a sínhez, és végül a kerekekhez. Egy hardboot kevésbé deformálódik. Ez azt jelenti, hogy kevesebb energia vész el. Ezért érzik sokan úgy, hogy a hardboot pontosabb, közvetlenebb és responsívabb, nem feltétlenül gyorsabb. Egyszerűen jobban reagál arra, amit a lábaddal csinálsz. Bokatartás és irányíthatóság. A következő nagy különbség a bokatartás. A hardboot egyik legnagyobb előnye az oldalirányú stabilitás. Ez különösen fontos. Egy lábon gurulásnál, tévfékezésnél, powerslide-nál, crossover fordulóknál, ugrásoknál és általánosságban minden olyan helyzetben, ahol pontos kontrollra van szükség. A softboot természetesebb mozgást enged. Viszont ugyanannak a stabilitásnak az eléréséhez több munkát kell végeznie a bokának és a lábizmainak. A legnagyobb tévhit. És itt érkezünk el talán a leggyakoribb tévhithez. A hardboot nem csak haladóknak való. Valójában nagyon sok oktató szerint a hardboot segíthet a kezdőknek. Miért? Mert több támaszt ad, könnyebb megtartani az egyensúlyt, könnyebb elsajátítani a technikákat, könnyebb kontrollálni a korcsolyát. Ez persze nem jelenti azt, hogy minden kezdőnek hardboot kell. A cél dönti el a választást. Melyik mire való? Ha a célod a fitness korcsolyázás, a fogyás, a kardió, a hosszabb távok vagy a kerékpárutakon történő gurulás, akkor a softboot teljesen logikus választás. Ha viszont városban korcsolyázol, járdaszegélyeken mész át, lépcsőzöl, trükköket tanulsz vagy freeskate irányban indulsz, akkor a hardbootot pontosan erre tervezték. Ezért látod azt, hogy az Urban és a Freeskate közösség döntő többsége hardbootot használ. És akkor melyik a legjobb? Na itt jön a csavar. Mely márkák számítanak jó választásnak? A fitness kategóriában a legismertebb nevek közé tartozik a K2, a Rollerblade és a Powerslide. Urban és Freeskate kategóriában gyakran találkozhatsz az FR Skates, a Seba, a Rollerblade Twister vagy az RB szériáival, illetve a Powerslide Next modellekkel. A Premium kategóriában pedig ott van az Adept, amelyet sokan a görkorcsolyák luxus márkájának tartanak. Mitől érdemes óvakodni? A tapasztalt görkorisok általában nem konkrét márkáktól óvnak, sokkal inkább bizonyos jellemzőktől. Például teljesen műanyag sín, nem cserélhető alkatrészek, túl puha bokarész, ismeretlen gyártó, alkatrész utánpótlás hiánya, gyanúsan olcsó modellek.
A kérdés az, hogy 1 vagy 2 év múlva tudsz-e hozzá kereket, csapágyat, féket vagy alkatrészt venni. A softboot és a hardboot nem egymás ellenfelei. A különbség nagyjából olyan, mint egy országúti kerékpár és egy mountain bike között. Mindkettő kiváló, mindkettő lehet gyors, mindkettő nagyon szórakoztató, de más célra is tervezték őket. Ezért vásárlás előtt ne azt kérdezd meg, hogy melyik a jobb. Azt kérdezd meg magadtól, mire akarom használni. Ha hasznos volt a videó és szeretnél még hasonló görkoris tartalmakat látni, kövess be, vagy ha kérdésed van, tedd fel a komment szekcióban. Sziasztok!